pécsi horvát nemzetiségi általános iskolások is felléptek a dombóvári nemzetiségek adventi gálaműsorán. A helyi Apáczai Csere János szakgimnáziumban megtartott rendezvényt a dombóvári horvát nemzetiségi önkormányzat szervezte meg, és meghívták a német és a roma képviselőket, valamint a dombóvári örmény egyesület tagjait is. Ez itt már hagyomány. Ez egy sok éves hagyomány, hogy Dombóvár nemzetiségi önkormányzatai, a német, a horvát, a cigány és az örmény, most már a nemzetiségi egyesület, a decemberi kisebbségi nap alkalmából ezt az alkalmat is megragadva adventi közös karácsonyváró műsort szerveznek itt az Apáczai Csere János szakképzésiskola dísztermében. Ez most már lassan, hát nem is tudom megszámolni, 5-6-7 évre megy vissza. Komoly német gyökerek vannak, ugye a II. Világháború azért innen is sokan eltűntek. A horvátok a nagy háború, a világégés és Trianon után csappantak meg, nagyobb részük ugye elment. Épp az előbb idéztem azt, hogy itt Dombóvár és környékén jelentős számú horvátság volt a történelmi folyamán több száz éven keresztül. Nagyhajmás, Bikal, Szakcs, Dombóvár körzetében, amit Takács Mária Vancsa Marika is kutatott többször, és csak érdekességét tudom elmondani, hogy még 1900-ban Szakcsra úgy kerestek plébánost, hogy kellett neki tudni horvátul, nem véletlenül. Ugyanakkor az is nagyon érdekes, mint vasúti csomópont, hogy Dombóvár a zágrábi csomóponti főnökséghez tartozott az első világháború végéig, és itt a Dombóváron a vasútállomáson mindenki volt írva magyarul, természetesen horvátul és németül. A gála esten Dombóvár polgármestere is részt vett. Ő ünnepi köszöntőjében arról beszélt, hogy a nemzetiségi önkormányzatok már eddig is sokat tettek a városért. Az önkormányzatok, a nemzetiségiek talán példaérték, hogy összefognak advent mentén. Nyilván én az elmúlt időszakban, mint a társulás elnöke, ezeken a rendezvényeken részt vettem. Azt gondolom, és a beszédemben is elmondtam, hogy ebben a teremben mindig jó dolgok történnek, és ma ez este az történt, és számomra is megható volt, hogy Dombóvár város polgármestereként köszöntettem a nemzetiségi elnököket. És nagyon fontos, és azt gondolom, hogy a köszöntőben kiemeltem, hogy vannak emberek, akik sokat dolgoznak azért, hogy a mai este létrejöhessen, és ezért is szerettem volna név szerint köszönteni a nemzetiségi önkormányzatok elnökeit. A Magyarországi Horvátok Szövetségének elnöke pedig azt emelte ki, hogy ritka, ugyanakkor példaértékű, hogy a különböző népeket és népcsoportokat képviselők együtt ünnepeljenek karácsonyt várva. Láthatunk különböző kultúrájú programokat, minden kisebbség előadta maga hagyományait, főleg dalban, táncban, versben, és én nekem ez nagyon tetszett. Tehát az a jellemző, hogy inkább saját magunknak készítünk programokat, nemzetiségünként külön, de ám így blokk, ám együtt ritkában fordul elő. Büszke vagyok rá, hogy én is dombóvári vagyok, és itt történik ez az esemény. Azt gondolom, hogy nagyon sok lehetősége nincs a mai kor emberének ahhoz, hogy megmaradjon, össze kell tartani. Tehát egyrészt össze kell tartani azoknak, akik egy helyről születtek, tehát egy nemzetiségűek, össze kell tartozni azoknak, akik egy nyelvet beszélnek, össze kell tartani azoknak, akik azonos céljaik vannak, mondjuk egy megyének, és akkor nem lesz probléma, akkor mindig szívesen visszajövünk oda, ahol születtünk, mindig dolgozunk azért, hogy ott lehessünk, és dolgozunk azért is, hogy a gyerekeink ott föl tudjanak nőni, és el tudják foglalni a helyeinket.
ilyen ennek az országnak a lakói vagyunk, magyarok is vagyunk természetesen, úgy, ahogy horvátok is, németek is. Az én családom abszolút monarchista családnak mondani, ami nagyon-nagyon büszke vagyok rá, mert apajágon horvát származásúak vagyunk, apajágon horvát, anyajágon német származások, rengeteg magyar keveredéssel. A dombovári gála es során a helyi horvát önkormányzat által idén alapított díjakat is átadtak. Idén hárman vehettek át elismerést a közösségért végzett munkájukért. Már régen akartunk alapítani, de úgy gondoltuk, hogy két, mondhatom azt, hogy eredményesen ledolgozott ciklus után mondják ezt azok, és nem öndicséret, ezt mondják azok, akik mérvadóak etéren, és az ő véleményük nagyon fontos számunkra, hogy ezek után úgy gondoltuk, hogy most már mi is alapítunk egy díjat, a Frányoglasics díjat, amelyet azért alapítottunk, hogy kapják azok, akik segítik a horvát, tomári horvát nemzetiségű horvát munkáját, segítik megőrizni a történelmi horvát gyökereket, a horvát kultúrát, a közös emlékeket, és természetesen a MÁB-ba pedig segítik a két ország, ezen belül a Dombovár város és partnervárosai, testvérvárosai közti kapcsolatnak az elmélyülését. Horvát nemzetiségi önkormányzatban töltött éveimért kaptam. Igazából annak idején a Gáborral együtt kezdtük el megszervezni az önkormányzatnak a megalapítását, és egy egész ciklus után én még egy fél ciklus tudtam részt venni. A családom is a volt Jugoszláviából származik, valamint a férjem. Ő két anyanyelvű, és a horvát az egyik anyanyelve, úgyhogy otthon a családban is a horvát kultúrát, nyelvet azt napi szinten gyakoroljuk, ezért fontos volt számomra, hogy ezt közösségi szinten is tudjuk űzni, valamint mind a kettőnknek elég nagy családja van, akik szintén Dombóváron élnek, úgyhogy egy ilyen közösséget tudtunk ezáltal még erősebben összefogni.